Ma is családi tekerésen vagyunk a Zemplénben, már egyszer megmásztam a gerendásrétet, viszont amíg a család többi tagja fent pihen a csúcson, addig megmászom még egyszer. És ez ma az összes ilyen emelkedőnél így is lesz. Itt vagyunk a Sólyomkőnél, ide egy nagyon jó kis gravel útvonalon jutottunk el Rostallótól, és még az Erdészeti úttól ide fel kellett sétálni egy elég jó kis szintemelkedést, úgyhogy ma ez ilyen multisportnap. Családos regéci vártámadás, és ha minden jól megy, amíg a többiek fent pihennek egy kicsit, addig én megmászom a Fónyi oldalról megint az emelkedőt, meg még a várhoz még egyszer feltekerek. Na, ez is durva volt, már ez hasonló volt egy Martonyi tévétoronyhoz. Na, egyszer már megmásztuk, úgyhogy most próbálkozunk vele újból. Másodjára is feltekeltem, most benyomtunk egy kis kólát, egy kis frissítés a többiekkel, megnézzük a várat, utána pedig indulunk lefele. Hátul olyan esőnek kinéző dolgok közelednek, ami lehet nem a legjobb dolog. Utak egyébként egész jó minőségek és jól járhatóak. Fónyig nem fogok lemenni, mert az eső az utolért. Úgyhogy most megint eső elől menekvés van, meglátjuk, ki lesz a gyorsabb. Hát, kicsit megáztunk, de semmi baj. Körülbelül 2,5 hetes kihagyás után vagyok. Augusztus 17-e van, és ma egy jó kis kellemes panorámakörre indultam el. Kis erdőbénye Bencével. Augusztus 26-a van, reggel 7:30 nagyjából. Ma kezdődik a Vuelta is, és vele együtt a Bianchi Red Challenge, amire ismét beneveztem, csak most a 21 napos kihívásra. Szóval a következő 21 napban minden nap minimum 1 órát fogok tekerni. Ez így egyetem mellett érdekes lesz, de valahogy szeretném mindenképpen végigvinni. Itt is vagyunk már a jó öreg panoráma úton. Gyönyörűek a fények, az idő még tűrhető, úgyhogy ez nagyon kis kellemes reggeli ride. A 48-as körforgalomban nyomtam egy kört, és most megyünk visszafel a panoráma úton, szembe amerről jöttünk. Többet kéne ilyen reggel bicikliznem, nagyon élveztem. Nagyjából 1 óra 10 perc, 32 km, 28-as átlag, vagy 27-es. A lényeg nagyon jó volt. Jók ezek a reggeli ride-ok. A Bianchi Red Challenge második napja is mindjárt letudva. Most itt vagyok Gödöllőn, az egyetem területén gyűjtöm a kilométereket, plusz a szinteket is, mert azért vannak itt elég jó tüskék ebben az útvonalban. Aszfaltos climb az erdőben, ez egy elég durva emelkedő. Rövid, de meredek. És ez itt a legkomolyabb része. 13%-ok. Még egy jó kis emelkedő itt a sportpályák mellett. 10-12% itt is megvan a végén. Az 1 óra meg is van, már gurulok is vissza mamáékhoz. És közben itt van gyerekkorom kedvence, a vonatnézőhív. 23 km, 380 méter szint lett ma. És ma is ugyanúgy korán indultam, 7 óra 35 körül nagyjából, és jól esett reggel tekelni most is. A kihívás második napja van, olyan este 7 fele, de még mindig elég meleg, olyan 30 fok körül lehet. És itt vagyok fent a gödöllői tévétoronynál. Ez is egy elég jó kis emelkedő felfele. Még most szerintem legurulok és feljövök még egyszer. Van itt balra egy meredekebb út. Mi körbe megyünk, de majd nem sokára azt is kipróbálom. Másodjára is pipa. Nem tudom eddig erre miért nem jöttem még, de nagyon élvezem. Jó kis emelkedő ez. Hogyha minden igaz, jól emlékszem, akkor 100 méter szintemelkedés. De majd úgyis itt kiírom valahol alul, hogy mennyi pontosan.
Hú! És itt van a nehezebb emelkedő, ami nem körbe megy, hanem egyenesen fel. Harmadjára nehéz úton jöttem fel, de most még feljövünk negyedjére rendesen a kis kevésbé nehéz útvonalon, aztán szerintem már indulunk is visszafele. Szeptember 16-a van, éppen Bodaszőlőre tartok, Zeleméren át. Ott van valahol a zeleméri templomom a háttérben. Sok minden történt, amióta legutóbb jelentkeztem. A kihívást a negyedik napon sajnos fel kellett adnom, mert belázasodtam. Utána körülbelül egy hétig gyógyolgattam, még nem is bicikliztem semmit. Utána az egyetem is elkezdődött. Ott szerencsére idéntől egyetemi tesiként fel lehet venni a kerékpározást. Így az első meggyógyult napomra körülbelül már biciklire is ültem. És még azon a hétvégén apával meg Pannival elmentünk a Zemplénbe tekerni egyet jó kis szintekkel. Onnan túl sok felvételem nincsen, mert a telefonomnak a előlapi kamerája az hát megadta magát, emiatt most se lesz annyi felvétel. Ma ilyen jó kis gravel utakon is fogunk haladni, de javarészt országúton. Így a selfie kamerával fogok mindent megörökíteni. Egy kis Strade Bianca jön. Itt is van az zeleméri templomrom. Bodaszőlő fele vadi új tükörsima utak. Egy kicsit túl much gravel lett mára, de már mindjárt kérünk vissza az aszfalt útra. Már csak egy 50 méter körülbelül, és lehet megint száguldani. Szeptember 23-a van. Ma eredetileg a Börzsöny ringre mentem volna. Fel is keltem hajnal 4-kor. Már esőt mondtak az előző napokban is, megnéztem az időjárást. Ugyanúgy nagyon nagy esőt mondtak, úgyhogy végül így családosan eljöttünk ide Tokajba tekerni egyet. Már leértünk a tévétoronytól, ami fú, egy jó kemény mászás volt. Az aszfalt az olyan volt, amilyen, de a mászás része az nagyon durva volt, és élveztem. Most pedig itt vagyunk a Tarcali bányató alatt. Felmásztunk az Áldó Krisztus szoborhoz. A Szent Teréz kápolnához is felértünk, úgyhogy már a 3 emelkedőből 3 megvan. Még volt egy kis hupli, hogy átjöttünk Tarcalról Bodrogkisfaludra, de innen már Tokajig teljesen sík lesz. Véget ért a Vértesring, ezen nap elég kalandosra sikerült. Úgy kezdődött, hogy reggel keltem 5 órakor, és indultam olyan 5:30-ra Gödöllőre az állomásra. 6-kor jött a vonat, átmentem a keletibe, onnan átbicikliztem a délibe. Utána a délibe felszálltam egy vonatra Székesfehérvárig, és Székesfehérvárnál kellett volna átszállni egy másik vonatra, ami Mórig megy. Szóval a vonatot pont elértük volna, de ekkor jött a probléma, ugyanis kiderült, hogy nincsen rajta hely már, nem tudjuk felrakni a biciklinket. Egyébként egy ilyen kis BZ volt, egy dupla BZ, de annyi ringes kerékpáros utazott rajta, hogy már nem fért fel több bicikli. Meg egyébként még egy egész nagy erdei vándortáboros csoport is volt rajta, úgyhogy tényleg nem volt csoda, hogy nem férünk fel. Hát gondolkoztunk, hogy mi legyen, és ott 3-an összebeszéltünk, hogy hát akkor csak az marad, hogy el kell tekerni Székesfehérvárig. Úgyhogy még plusz egy 30 km bele lett rakva a mai távba. Ezt a 30 km nagyjából ilyen 26-4-es átlaggal tettük meg. Így éppen odaértünk a rajtra, nagyjából ilyen 10 perccel rajta előtt értünk oda. Végül egyébként a rajtot eltolták 15 perccel, de ez már nem lényeg. Maga a Vértesringet élveztem nagyon, a lábaim azok annyira nem, mert ez alatt a reggeli tekerés alatt már egy picikét elfáradtak, de lenyomtam szépen. Célban elfogyasztottam a jó kis pörköltet egy kólával, és utána néztem, hogy tudok hazajutni. Na hát ez is egy kicsikét bonyodalmasra sikerült, mivel
A vonat az pont elment, a következő 2 óra múlva jött, ezért kénytelen vagyok ezt a 30 kilométert újra lenyomni visszafele. Most már ilyen lazább tempóban, nyugodtan, kis zenét hallgatok félfüllel közben, és hát valamikor csak hazaérünk Gödöllőre. Egyébként nagyon szép helyeken megyünk most hazafele. Már látszanak az őszi színek, és ilyen tökéletes útminőségen, nagy élmény. A környék is nagyon tetszik, szerintem nagyon nyugodt, és tök sok országút is összefutottam így hazafele, ami tök jó dolog. Mondjuk igaz, az infrastruktúra az adott, úgyhogy itt lehet jókat tekerni. Idén egyébként ez volt a 3. ring sorozat, amin részt vettem a Mátra és a Pilis után. Szerintem egyébként ezt a vonatos dolgot leszámítva rendben volt minden. Itt is hasonlóan a Pilishez ilyen visszafordítós útvonalon mentünk, ami sokakat zavar. Nekem igazából teljesen mindegy szerintem. Ennek is megvan a hangulat, hogy látod a mezőny elejét veled szembe jönni, és rájössz, hogy milyen lassan megy, na mindegy. De igen, szóval jó kis nap volt ez, csak elfáradtam rendesen. Most úgy a pörköl dolgozik, úgy érzem, hogy abból merítettem egy kis erőt. Október 11-e van. Ma egyébként egyetemi tesi lenne, csak hát sikerült ügyesen lekésnem a kezdést, de hogy ne menjen feleslegesen az idő, kijöttem ide csodálatos Allagi velodromra körözgetni, lassan 35 km-nél járok, egy kis edzésnek ez tökéletes. A vértesting napján összeszámoltam utólag, és 160 km-t mentem. Hát eddig még nem mentem ennyit soha, de ezzel is látszik, hogy simán mehetnék ilyen hosszabb túrákra is, úgyhogy ami késik, nem múlik. Október 22-e van. Pöstre megyünk, igen, innen Szobról. Hát most az elmúlt napokban még éjszaka is ilyen 21 fok volt, de itt most nekünk pont 16 lett. Úgy benne van a pakliba, hogy ilyen barakonyi esők jönnek, de majd meglátjuk, hát ha nem. November 1-e van, itt vagyunk éppen Erdőbényén. Eljöttünk még egy ilyen utolsó szezonzáró Zemplénkörre. Most kicsikét megfulladok, mert a Erdőbényi emelkedőt megnyomtam. Hát, hogyha rekordot döntök. Még felmenjünk a ligettetőre, aztán majd meglátjuk, merre kanyargunk tovább. Fent is vagyunk a csodálatos őszi színekben pompázó ligettetőn. Süt a nap, jó idő van. Ez még egy ilyen nagyon szép kis utolsó zempléni tekerés idén. Leereszkedtem még egyszer ide az emelkedőnek nagyjából a feléig, a nehéz résznek a kezdetéig, úgyhogy még egyszer megmásszuk idén utoljára a ligettetőt. Másodjára is felértem. Volt egy kis pihenő, ettünk picit, és most indulunk tovább a Hidegkúti emelkedőhöz. Hidegkúti emelkedőn mászok már felfele. Egyszer voltam még eddig itt valamikor nyáron talán, vagy tavasszal. Akkor is nagyon szép volt, de egy ősszel így még csodálatosabb. Kicsit befelhősödött a völgybe, 11 fok volt, tehát lehűlt az idő egy kicsit, de rétegesen vagyunk felöltözve, úgyhogy semmi probléma. Innen jön a kicsit nehezebb rész, olyan 5-6%, de csodálatos. Igazi őszi hangulat. Itt a kis tisztás, hogyha az emlékeim nem csalnak, innen már nem sok a vége. Mondjuk innen lesz még egy kemény rész, de utána fel is értünk. Kicsit rosszul emlékeztem, mert a
Tisztástól még azért volt rendesen emelkedő. Igazából onnan jött a lényegi része, olyan 8-10%. De itt vagyunk fent, az idő is kezd tisztulni, viszont lassan le fog menni a nap, úgyhogy indulunk vissza Erdőbénye fele. Ismét itt vagyunk a ligettetőn, azért már kezd hűlni az idő, meg sötétedni is, idefele 9 fokot írt a Brightonom. Felfele ez nem érződött, mert kiizzadtam magamat, de most megyünk valahogy a vonathoz, vagy Tokajról, vagy innen valahonnan Erdőbénye, Olasztiszka, valamelyik megállóból, és indulunk haza. December 26-a van, kellemes 10 fok, itt vagyok éppen Mikepércsen. Hát decemberben túl sokat nem tudtam biciklizni, most vagyok először igazából decemberben. A november is ilyen foghíjas volt, csak az egyetemi testünk, meg ugye egy zempléni tekerés volt. Igazából így decemberben az idő sem volt a legideálisabb, itt Debrecenben nagyon sok eső volt, hideg volt, nem olyan volt, mint a tavalyi december, hogy olyan viszonylag meleg. Illetve az egyetem is elég kemény volt ez a fél év, nagyon sok dolgom volt, de most újra biciklire lövök, és januártól már kezdődhet a görgőzés, és ez lesz az utolsó tekerés, ami a normál pedállal, mert karácsonyra egy SPD pedált kaptam. Eddig 11 kilométert jöttem, 1 óra van, úgyhogy szerintem még belefér, hogy tovább menjünk Sárándig a következő faluig, vagy akár még Derecskéig is. És Sárándon is vagyunk. Egyébként erre még nem jártam soha. Mindig csak Mikepércsig mentem el, úgyhogy vadi új útvonal ez is. Derecskén is vagyok, a szembeszeles részre tudva. Ha csak a szél nem fordult meg, akkor innentől már hátulunk lesz végül, és robogunk vissza Debrecenbe. Lenyomtam egy Krones Vitesco szegmest, jól megraktam. A végére pont jól jött ki, mert ez az utolsó egyenes résznél hátsó nem volt végig, úgyhogy ilyen 40-nel tudtam menni. Ami így a 1 hónap kihagyás után nem is olyan rossz, mint gondoltam volna. Most már hazafele tartok, azért kicsit már érzem, hogy elfogytam, elfáradtam. De innen hazagurulunk, már nincs sok, és amúgy nagyon jó volt ez a kör, nagyon élveztem. Jó volt így visszatérni egy ekkora kihagyás után, átmozgatni magamat, és hát lehet, hogy idén ez lesz az utolsó biciklizés, de januárban mindenképpen folytatjuk.